És indul. Üdvözöllek újra itt a csatornámon. És igen, értékelem, hogy időt szánsz erre a rövid videóra. És ha a múltkori epizódban azt javasoltam, hogy szükséges a jó minőségű fényképek fogyasztása is ahhoz, hogy egy jobb fényképészé váljon valaki, szeretnék visszakanyarodni ehhez a témához, és egy kicsit értelmezzük picit részletesebben. Mitől is jó egy fotó? Tehát a mai epizód címe az, hogy mitől is jó egy fotó. Vagy mit teszi a fotót értékessé, érdekessé, vagy figyelemfelkeltővé? Tudom, hogy erre a kérdésre megadtam a múltkor a személyes válaszom, kicsit tömören, de most szeretném, ha tárgyilagosabb lehetek veletek erről a témáról. Kezdjük csak az elején. Számomra a fénykép szó azt jelenti, hogy különböző médiumra, analóg vagy digitális médiumra, a különböző médiumra rögzített információ papírra, jobban mondva fotopapírra kerül. Kézzel fogható lesz, és utólagos módosítást már nem tud szenvedni, amíg meg nem semmisül. Tehát számomra ez a fénykép, papírra nyomtatva. Jelen pillanatban a fényképezőgép segítségével képeket alkotunk. Túlnyomó részében digitális képeket. Hát hiszen ebben a világban élünk, digitális világban. Tudom, vannak odakint még emberek, akik mai napig is az analóg módszernek a kedvelői. És ennek csak örülni tudok, hiszen megvan az analóg világnak is a varázsa. És miután az ember ebbe a világba belekóstol, úgy vélem maradandó nyomot hagy benne, hiszen ha valaki fotósnak tartja magát, szerintem meg kell tapasztalnia a filmre való fotózást is. De erre a témára talán visszatérek egy nap, ha lesz rá igény. Ebben a digitális világban nagyon kevés digitális képből lesz fénykép. Sajnos. Túlnyomó többsége valamilyen külső digitális adathordozón lapul, porosodik vagy feledésbe merül, és csak a szerencsésebb képek látnak napvilágot különböző digitális platformokon, vagy személyes weboldalakon, vagy közösségi média profilokon. Mikor a digitális képet fénykép formájában fogyasszuk, és ezt vagy egy fotókiállításon, vagy egy nyomtatott fotókönyvet lapozunk, a kinyomtatott kép elénk tárulkozik, és pont úgy, ahogy a szerzője útjára bocsájtotta. Nem tudunk rajta se zoomolni két ujjal, nem tudjuk megszámolni a pixeleket, amiből a fénykép született. Ott áll előttünk a fotó, pont mint egy tükör, és mi ránézünk, vagy helyesebben mondva, belenézünk. Az első dolog, ami minket kellene foglalkoztasson, az, hogy mit is mond a fotó számunkra. Persze nem fog a falon lógó kép monologizálni nekünk, sem az, amelyik a könyvben van kinyomtatva, nem fog hozzánk szólni, de a vizuális kommunikáció minden fotóban létezik, és ez a típusú kommunikáció jelentősen eltér a verbális kommunikációtól, hiszen a vizuális kommunikáció kénytelen szavak nélkül megszólalni, mégis információt közöljön számunkra ilyen vagy olyan szinten. Gyakorlatilag ez a szint részben tőlünk, részben a kép alkotójától is függ. Na de hogyan kommunikál számunkra egy fotó? Vegyük csak sorjában. Az első az a kamera álláspontja. A kamera álláspontja különböző lehet, és ezt a fotós válassza meg oly módon, hogy segítse őt a fotó alanyát érvényesülni. Ha mi két lábon járó lények vagyunk, akkor azok a perspektívák, amik eltérnek a két lábon való járástól, mindig jobban megragadja a figyelmünket. Ezért például a drónnal lőtt képek, vagyis a fentről lefele való fotózáskor született képek sokszor érdekesebb számunkra, hiszen nem úgy látjuk mi a világot a hétköznapjainkban. Ha most azt mondom, hogy Eiffel-torony, akkor legtöbbször egy képeslap típusú vizuális kép jön be számunkra, ahol a torony a teljes pompájában különböző órában van lefotózva Párizsban, és vissza van adva a tökéletes, szimmetrikus architektúrája. Ezzel ellentétben a következő felvétel, ami látható, egy drónfelvétel, teljesen más érzést nyújt a nézőnek, nem az architektúra kerül előtérben, vagy annak a részletessége, hanem a szabadságérzés, amit egy légi felvétel képes nyújtani. Hisz ki nem szeretne szabadon lebegni, keringeni az égbolton, és ezt a madártávlat nézőpontot maximálisan kiélvezni. Én biztos egy jó ideig földre se szállnék. Viszont ha nagyon megközelítjük ezt a tornyot, lentről felfele fotózzuk ezt az architekturális mesterművet, kizárva a lent nyüzsgő embereket és forgalmat, valójában azt tudjuk sugallni a nézőnek, hogy ez a torony mennyire is nagy, és mi mennyire is kicsik vagyunk, emberek, talán jelentéktelenek is, hiszen ez a torony minket is túl fog élni,
és ott fog pompázni Párizsban emlékül, hogy az élet szép, és ragadjuk meg minden pillanatot. Megvallom, én még nem jártam Párizsba, de egy tény biztos, ha eljutok, mindenképpen megpróbálok egy olyan fotót összehozni erről a toronyról, ami számomra érdekes, és nem egy megszokott perspektívát fog nyújtani a néző számára. Nem is tudom, de én mikor felfele nézek a kék égboltra, valahogy mindig feltöltődöm egy kis optimizmussal. A következő eszköz az a keretezés, amivel kommunikál a fotó. A fényképész egyik fontos szerszáma a keretezés. Ő dönti el, hogy mit hagy meg a fotóban, és mit zár ki belőle, hiszen mikor a személyhez emeli a fényképezőgépet, a teljes környezetéből kedve szerint kiragad egy részletet a valóságból, vagy épp sok dolgot akar nekünk megmutatni, mindent gyakorlatilag, ami a szeme előtt létezik. Tehát kontextust tud adni, vagy épp ezt a kontextust tudja kizárni azáltal, hogy hogyan keretezi a képet. Más szóval vizuálisan manipulál. Ezek a keretezési stílusok a mozgófilm világában is igenis fontosak, és különböző érzéseket tudnak átadni a nézőnek a mozgás és a hang közrejátszásával. Míg egy széles látószögű kép lekicsinyíti az ember dominanciáját a környezetben, addig egy közeli felvétel megengedi a nézőnek, hogy bele tudjon tekinteni az alany lelki világában. Egyik gyakorlati tanácsom, amit a diáknainak is mindig elmondok, az, hogy mikor a keresőben nézik a képet, gombnyomás előtt járják csak körbe tekintetükkel a kép sarkait, és ha zavaró tényezőt látnak, mozduljanak egy picit el a tér valamelyik irányában, azaz előre vagy hátra, jobbra vagy balra, fel vagy le. Vagy ne talán rázumoljanak be, vagy kizumoljanak, és igyekezzenek egy olyan bekeretezést rögzíteni a fotózás alatt, hogy a fotó fő témájával semmi ne versengjen. A harmadik kommunikációs tényező a fény. Lehet ezzel kellett volna kezdenem, hiszen fény nélkül nem erősen létezik fényképezés, nem de? Ez a legerősebb eszköz a fotós tarsajában, hiszen a fénynek a manipulálásával hangulatot, érzelmet tudunk a nézőben ébreszteni. Még egy reggeli fény melegsége, jókedvet, pozitív érzést tud vizuálisan elidézni a nézőben sokszor, addig egy visszafogottabb fény, sok árnyékkal keveset enged látni a nézőnek, és készteti a nézőt, hogy használja a saját tapasztalatát, vagy éppen a fantáziáját, és a hiányzó sötétben levő dolgokat kiegészítse magának mentálisan. Itt a fényről alapjából sokat lehetne beszélni, de rögzítsük le, hogy ez a legfontosabb eszköz a fotós készletében. Olykor annyira, hogy a használt fényről nem is egyszer fel lehet ismerni a fotóst, ez stílussá válik. Természetes, a fotós tudatosan kell megválassza a fényt, amivel rögzíti a fényképének a témáját, legyen ez természetes, legyen ez mesterséges, vagy épp a két fénynek a keveréke. Ugyanakkor az is igaz, hogy a néző is kell e területen magát nevelje valamilyen szinten, hiszen nem nehéz megérteni és elsajátítani azt, hogy a fénynek 4 tulajdonsága van, amit a fotós gyakorlatilag felhasznál. A fénynek van iránya, a fénynek van színe, van mennyisége, valamint minősége. És ezeket kombinálja saját előnyére a fényképész. A negyedik kommunikációs eszköz az a fókusz. Ismét csak a fotós döntése az, hogy a saját képében mekkora a mélységélesség. Más szóval mennyi minden éles, mennyi minden jól kivehető. Ha csak az alany izolált, az alany éles a fotóban, és a többi élettelen, vagyis homályos, így nem csak könnyen elválasztható a fénykép alanya a környezetétől, hanem könnyebb a néző szemét is rajta tartani az alanyon. Nem lévén zavaró tényező, ami ezzel az alannyal versengene a néző tekintete után. Ugyancsak a fotóstól függ, hogy kiterjedtebb mélységélességet válasszon, hogy visszaadja a dokumentált pillanathoz tartozó információkat is. A kiterjedt mélységélesség legtöbbször a tájfotózásban vagy a fotožurnalisztikában használatos, hiszen az utóbbi egy kép keretén belül választ kell adjon több kérdésre is. Ki, mi, hol, mikor és miért. Körülbelül ezek a fotožurnalisztikai alapszabályok, ezekre kell válaszoljon. Az ötödik kommunikációs eszköz az a kompozíció. Ez az a rész, ahol a fotós vizuális kommunikációja, vizuális készséggel meg tud nyilvánulni teljesen. Ilyenkor a kedves néző, aki a fényképet szemléli, kérdéseket tud feltenni magában, mint például, mi van az előtérben, és mi van a háttérben? Ezek az alkotó részek el vannak rendezve egy bizonyos minta szerint? Láthatóak-e bármilyen geometriai formák? A fotóban vannak vonalak, és ha igen, egyenesek ezek, vagy görbék, vékonyak-e, vagy vastagok-e? Vannak ismétlődő vizuális alkotó részek a képben? A vizuális súlya a fotónak kiegyensúlyozott mindkét oldalon? Átlosan is?
A kompozíció a fényképezés elengedhetetlen eleme, a vizuális történetmesélésnek az alapvető eszköze. Ez vezeti a néző szemét, érzelmeket és hangulatot közvetít, egyensúlyt, harmóniát is teremt, fokozza a vizuális hatást és lehetővé teszi a fotósok számára, hogy kifejezzék úgy a kreativitásukat, valamint az egyéniségüket. A kompozíció alapelveinek megtekintésével, megértésével és alkalmazásával a fotósok fel vagy kiemelhetik a munkájukat, felemelhetik, kiemelhetik, és nem csak egy pillanatot, hanem egy teljes történetet vagy érzéspalettát tudnak megörökíteni. A kompozíció, mely a fotográfia kezdetékor a festészetből szivárgott át, azóta ezeket helyenként felrúgta, ezeket a szabályokat. A fotográfia most kezd a mozgó filmes világból is kompozíciós eszközöket átvenni, hiszen mind a kettő relatív új vizuális médium. De a mozgófilm behatóbban tudja vizuálisan nevelni a nézőket, és hatékonyabban tudja a narrációs vonalat végigvezetni a néző előtt. Mégis azt merem mondani, hogy a fotográfia tudja a legkönnyebben felrúgni a szabályokat. És ehhez hozzájárul az is, hogy ilyen módon meg tud újra meg újra újulni, meg tud frissülni, és ez a fotográfiának a legkönnyebb megvalósítani. Míg az irodalom, a zene és a filmvilág meg kell tartson bizonyos formát, ha hatékony kommunikáció érdekében, a fotográfia annyira nem. Én úgy tekintek a fotográfiára, mint egy nyelvezetre, mint egy univerzális nyelvezetre. Persze, jó magam is ennek csak töredékét beszélem, inkább legjobban magamat a saját dialektusomban tudom vizuálisan kifejezni. De próbálkozom fejleszteni mai napig is ezt a nyelvezetet, és törekszem, hogy megközelítsem minél jobban ezt az univerzális nyelvezetet. Ettől eltekintve a fotográfia számomra egy önkifejezési platform is. A személyiségem meghosszabbodása. Ugyanakkor egy fénykép számomra egy tükör, és amikor belenézek, legjobb tudásom szerint próbálom kiolvasni azt, amit látok. És próbálok magamra is figyelni, hogy milyen érzés jön felszínre én bennem akkor, amikor a szemem előtti fotót vizsgálom. Tehát önismereti tréningként is lehet tekinteni a fotográfiára. Zárásul, engedd meg, kedves néző, hadd mondjam el, hogy számomra kétfajta fotó létezik. És nem fekete-fehér vagy színes felosztásra gondolok, hanem az egyik, amikor vadászom és megragadom a pillanatot, a másik, amikor megteremtem és rögzítem a pillanatot. És te melyiket csinálod legszívesebben? Várom a válaszodat, akár ide, a kommentbe, vagy akár privát üzenetben is. És a következő találkozásaig jó fényeket kívánok számotokra, és munkára fel! Köszönöm szépen!